Üdvözöllek! A legjobb bővítményeket összegyűjtő sorozatomban most a Nesgen galériáról fogok beszélni, és annak is egy kevesek által ismert szolgáltatásáról, az, hogy a Nesgen galériának az image rotátorát, azt nem csak a bejegyzésekben, az oldalsávba, hanem a fejlécbe is el tudjuk helyezni. Mik kellenek hozzá? Első lépésben telepítsd a Nesgen galériát. Jó? Az legyen föltelepítve. Utána a beállításoknál csekkold le, hogy a diavetítésnél a image rotátor az telepítve van-e. Ha nincsen, akkor kattints erre a linkre, töltsd fel a szerveredre, és utána írd be annak az elérhetőséget, és kattints a megkeresem gombra. Oké. Rendben. És mi ugyanúgy fogjuk használni, mint hogyha ezt egy bejegyzésbe akarnánk betenni. Tehát létrehozunk egy új galériát, és föltöltjük a képeket. Én ezt már megtettem. Itt a képekkel kapcsolatosan olyan képeket válasz, ami fejlécképek, tehát hosszú és keskeny. Mindjárt mutatom, itt van például egy. Ez egy egész jó fejléckép. Ezekkel előre el kell bíbelődni, ezzel most nem szól a videó, hogy most ezt a Photoshopba hogyan hozd létre. Jó, a lényeg, hogyha föltöltötted a képeket, beállítottad a galéria rendezésével a sorrendjét, a sorrend az kész van, semmi más dolgod nincsen, mint elmész egy bejegyzéshez, és a szerkesztés gombra kattintasz, itt a Nesgen gombra, és diavetítés beszúrása. Kiválasztod az adott galériát, beszúrás. Oké, bejegyzés frissítése, és ez most a weblapodon meg fog jelenni. F5. Rendben, tehát a bejegyzésedbe a szokásos módon betettél egy slideshow-t, amely az ott beállított, tehát a beállításokban megfelelő módon váltakozik. Na, nézzük, milyen beállítások vannak. Ami célszerű, még mielőtt behelyeznénk ezt a headerben, természetesen változtatnunk kell a méretén, de ami fontos, hogy döntsük el, hogy milyen sűrű legyen a váltakozás, milyen átmenetet használjunk, hogy használjunk össze-vissza, tehát véletlenszerűnt, vagy valamelyik szimpatikus nekünk, és ilyen vonalassan menjen át. Én nekem most tökéletes lesz a véletlen effektus, és itt most egy fontos kérdésünk lesz, hogy mekkora legyen a mérete. A méret, ezt úgy fogjuk tudni kideríteni, hogy a megjelenésnél sablonkezelőben a stíluslapnál legörgetünk a headerhez, és akkor ezt mindjárt ki fogja nekünk dobni. Itt is van, hogy 874x225-ös. Most akkor én azt fogom tenni, hogy elmegyek a beállítások, diavetítés, 874x225-ös. Szuper, változtatások mentése. Jó, na és akkor nézzük meg, hogy most mi történt a weblapon. F5. Ez szét fog egy kicsit csúszni, meg ez úgy van beállítva az a sablon, hogy nem engedi annyira szétesni az oldalt. De higgyétek el nekem, hogy ez 874x225-ös. Na, most a következő történik, megnézzük az oldal forráskódját, legörgetünk. Na, itt is van. Egész pontosan egy olyan dolgot kell keresned, hogy div class egyenlő idézőjel SV objekt. Na, és akkor ezt a kódot itt megfogjuk, egészen a per script per divig, és kimásoljuk. Utána már csak egy lépés választ el minket a győzelemtől. Elmegyünk a szerkesztőben, és kiválasztjuk a sablonunknak a fejlécét, a headert. Legörgetünk oda, ahova, hát általában header JPG vagy PNG, ilyesmi szokta oda bemenni, és azt ott kitöröljük, és annak a helyére betesszük ezt. És elmentjük. És hogyha minden div a helyén van, akkor nem fog szétesni a sablon. F5. És
elkészültünk. Ez ennyi volt. Megcsináltunk, betettünk egy slideshow-t a fejlécbe, amelyre a mi képeink szerint váltakozik. Egyszerű, nagyszerű. Többek között ezek azok a dolgok, amiért imádom a WordPress-t. Használjátok egészséggel, köszönöm szépen a figyelmet. Iratkozzatok fel a feedre, rengeteg ehhez hasonló izgalmas videót fogok számotokra hozni. Hello!